Oh Santísima Muerte, Señora Sagrada de las Sombras, te ofrezco mi sangre y aliento, mi alma. Protégeme de las balas, guíame en la oscuridad. Que la muerte camina a mi lado hasta el final. Azt mindenki tudja, hogy a drogkartelek egyáltalán nem haboznak, ha ölniük kell. Viszont vannak, akik a gyilkosságra inkább rituáléként tekintenek, a halálra pedig saját istenükként. Gondolj csak bele, elrabolnak, megkötöznek, a szádat leragasszák és egy sötét erdő mélyére visznek. Az ember arra számítana, hogy golyót kap egy ilyen helyzetben. Gyors, brutális, de viszont irgalmas. Viszont nem érik be ennyivel. Ehelyett kántálást hallasz, vérszagát érzed. Egy arannyal burkolt szobor körül gyertyák égnek előtted, a szíved pedig hevesen ver, hiszen tudod, hogy nem csak hogy meg fogsz halni, de hamarosan feláldoznak. Üdvözöllek a sötét körben! A mai videóban a narkosátánizmus sötét témáját fogjuk boncolgatni, ahol a szervezett bűnözés és a fekete mágia kéz a kézben jár, ahol az emberáldozatok üzletté válnak, és ahol magát a halált istenítik. Santa Muerte, a halál szentje, viszont egyáltalán nem katolikus, és valójában nem is szent. Ő a halál megszemélyesítése. Egy női csontvászszerű alak, aki köpenyt visel, a kezében általában kaszával, egy gömbbel vagy egy mérleggel ábrázolják. A hívői nem tartják őt gonosznak, inkább becsületesnek tekintik. A katolicizmusban elismert szentekkel ellentétben Santa Muertét nem érdekli, hogy ki vagy. Bűnöző vagy szent, ő bárkit elfogad, legyen az ember tolvaj, gyilkos, függő, vagy a kartel bérgyilkosa. A szegények védelmezőként tekintenek rá, a bűnözők számára pedig a túlélés védőszentje. Virágokkal, alkohollal, golyókkal, kokainnal és emberi vérrel díszített szentélyeket építenek neki, és a kartel tagjai imákat csuttognak hozzá a szállítások és kivégzések előtt. Rendőrségi razziák során több tucat Santa Muerte szobrot feltártak már. Megcsonkított állatokkal, levágott emberi fejekkel és fegyverekkel körülvéve. Minden egyes szentély emlékeztetőként szolgál arra, hogy ezeknek az embereknek a halál az egyetlen szövetségesük, akiben megbízhatnak. Egy olyan világban, ahol a halál elkerülhetetlen, miért ne imádkozhatna valaki magához a halálhoz? Ez a kiforgatott logika áll Santa Muerte mögött. Ő nem ítélkezik az emberek felett, nem bocsát meg, csak figyel, újabb áldozatokra várva. Képzelj el egy sötét szobát, melyet csak a gyertyák fényei világítanak meg. Az asztalon kokain és pénzkötegek hevernek, a falhoz támasztva különböző lőfegyverek sorakoznak. Középen pedig egy csontvászszerű alak, köntösben, aranykoronával a fején. Bármennyire is úgy tűnhet, ez az egész egyáltalán nem fikció. Ezek a kartellek szentélyei, melyek számunkra furcsának, őrültnek tűnhetnek. Viszont számukra ez egyfajta túlvilági, mondhatni isteni védelem. Ez ugye már alapjáraton szürreálisnak tűnik. Viszont vannak, akik még ennél is sokkal tovább mentek. Az 1980-as években egy Adolfo de Jesus Constanzo nevű férfi érkezett a mexikói Matamorosba. Constanzo egy karizmatikus, intelligens és könyörtelen ember volt, aki varázslónak tartotta magát. Azt mondta a karteleknek, hogy érinthetetlenné teheti őket a golyók számára, láthatatlanná a rendőrség szemei előtt. Röviden azt állította, hogy legyőzhetetlenné teheti őket, a kartel pedig hitt neki. Viszont beszéljünk bármiféle hatalomról, annak ára van. Ebben az esetben pedig ez rituális áldozatokat követel. Constanzo szektája embereket rabolt el, néha rivális kartelek tagjait, néha pedig egyszerű, ártatlan embereket. Az áldozatokat megkínozták, megcsonkították és elképzelhetetlen, szörnyű módon végezték ki. Belső szerveiket, csontjaikat és vérüket egy gangának nevezett üsbe helyezték. Egy olyan edénybe, melyet az afro-karibi
fekete mágiában használtak rituális célokra. Ebben emberi maradványokat kevertek össze állati testrészekkel és vérrel. A szekta úgy hitte, hogy ezek a tettek természetfeletti erőt adnak majd nekik. Ez a rémálom 1989-ben ért véget, amikor a rendőrség egy rendsen 15 megcsonkított holttestet tartalmazó tömegsírt fedezett fel. Az áldozatoknak hiányzott a szívük, a gerincük és az agyuk. A felfedezés még a rutinos nyomozókat is sokkolta. Constanzót azonban nem fogták el élve. Amikor a rendőrség körülvette Mexikó városi lakását, géppisztollyal tüzet nyitott rájuk, és egy végső összecsapásban próbált megmenekülni a törvény elől. Amikor sarokba szorították, Constanzo nem hagyta magát elfogni. Ehelyett megparancsolta egyik követőjének, Álvaro de Leonnak, hogy ölje meg őt és jobb kezét, Martin Quantinát, pillanatokkal később pedig már holtan feküdt egy szekrényben. Ezzel véget vetve rituális terrorjának, viszont a története örökre beírta magát Mexikó véres történelmébe. Constanzo halála nem egy egyszerű lezárás volt, hanem egy finálé, melyet golyókkal, vérrel és vak odaadással írtak. Követőinek pedig utolsó leheletével is azt akarta bizonyítani, hogy a halál az egyetlen igazi megoldás. Constanzo a gyilkosságot imádságá avanzsálta, követői pedig vakon követték őt. Úgy hitték, hogy minden sikoly, minden vércsepp egy áldozat, mely e világon túli erőt adhat nekik. Minden kétség nélkül a mai napig a kartellek egyik legsötétebb alakja, aki nem csupán csak gyilkos volt, de a halál profétája is. Constanzo története szerepet kapott az Edward Humes által írt Buried Secrets, A True Story of Serial Murder című műben, valamint a The Narco Satanist nevet viselő dokumentumfilm sorozatban is. A 2007-es Borderland című horrorfilm pedig egy valós esetet dolgoz fel, amikor egy turistát raboltak el és áldoztak fel. Képzeld csak el! Állig felfegyverkezett harcosok lövöldöznek ki az ablakon, miközben a rendőri erők egyre közelebb férkőznek. És mindezek közepette a szektavezér elrendeli a saját kivégzését. Ez nem egy film, ez egy teljesen valóságos, megtörtént eset. Constanzo viszont úgy halt meg, ahogyan élt is. Halál vette körül, parancsolt neki, imádta azt, és annak árnyéka, melyet alkotott, vele együtt nem veszett el. A szekta követőinek pedig minden egyes kioltott élet bizonyítékként szolgált arra, hogy a varázslat működik, és hogy a halál az ő oldalukon harcol. Bár Constanzo már nincs köztünk, a rituálék maguk sosem szűntek meg, hiszen még ma is Santa Muerte képe lebeg a kartellek rejtek helyeinek falán, és rendőrségi razziák során még napjainkban is tárnak fel vérrel, koponyákkal és a halál szentjének szobraival teli szentélyeket, melyek között akad olyan is, melyeket emberi maradványokkal díszítettek, és néha ezek a szentélyek csak a felszínt jelentik. 2012-ben a mexikói rendőri erők első kézből tapasztalhatták meg a Los Zetas kartellhez köthető egyik legnyugtalanítóbb esetet. A határ menti Nuevo Laredo városában a hatóságok olyan áldozatokra bukkantak, akiknek még élve vágták ki a szívét. A holttesteket pedig figyelmeztetésképpen dobták ki egy nyilvános helyen. A nyomozók gyertyákról, rituális felajánlásokról számoltak be a helyszínen, a gyilkosságokat pedig sátáni jellegűnek nevezték. A Los Zetas részéről ez nem csupán csak egyszerű erőszak volt, inkább egy színházi játék. Megrendezett rituálék, melyeknek célja a működésük áldása, a félelemkeltés és egyfajta természetfeletti erő előhívása volt. Ez nem csak büntetés volt, de áldozat is. És ezek nem egyszeri esetek. Mexikó szerte továbbra is történnek még ehhez hasonló rituális gyilkosságok, és bukkannak fel újabb kegyhelyek. Annak jelei, hogy sok kartell számára a brutalitás több, mint üzlet. Ez hit, imádat. A kartellek a szélesebb körben elterjedt képpel szemben nem csupán bandák, de a halál kultuszát képviselő imádó szekták. Minden felhúzott szentély, minden áldozat egy kijelentés, hogy maga a halál harcol az oldalukon. Amikor átlátunk a kartellerőszak felszínén, már nem csak pénzt és hatalmat látunk, hitet látunk, sötét, gonosz, embertelen rituálékat és olyan embereket, akik szentül meg vannak győződve róla, hogy a vérontás áldás hoz majd rájuk.
A narkos sátánisták az emberség egyik legsötétebb oldalát mutatják meg nekünk. A gyilkosságok oka nem a kapzsiság vagy a túlélés. Számukra minden egyes áldozat egy felajánlás, minden egyes sikoly egy ima. És az is lehet, hogy éppen most is valaki a kartel területén éppen gyertyát gyújt, Santa Muertéhez suttog, és egy újabb áldozatot készít elő. Köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, kommenteljetek, és iratkozzatok fel a csatornámra további tartalmakért. A legközelebbi találkozásig. Sziasztok!